Na, menjünk föl a stúlekre, ülünk fönn a felvonon, Réka integet, mellette Boglárka. Ilyen magasan vagyunk, itt már síelnek az emberek. Jobb oldalamon Benedek integet. Ott a csákány is felvonul. Ott van egy tök jó. Tényleg! Gazán is rengeteg. Ja. Na hát ma itt fogunk síelni. Nem annyira jó a csákányos. Gyönyörű idő van, úgyhogy ma felmegyünk a csúcsra. Itt van erre. De egymást mehet két csákányos.